Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Mit gondol ő rólad jelen pillanatban? Ezt megnézzük most ennél a jóslásnál. Ő áll a középpontban, és elvárja azt, hogy te jelentkezz nála, elvárja azt, hogy megkapja az elismerést részedről. Itt lesz szerencse, egy szerencsés fordulat, hiszen közeledni fog hozzád. A múltban voltak viták, veszekedések, nézeteltérések, és ő ezt szeretné rendezni veled. Az is lehet, hogy az ő környezetében vannak ezek a viták, és erről be akar számolni. Itt tisztázódik majd valami, amit ez a kártya még jelent a Lenormand kártyánál, az intim kapcsolatot, tehát ez is foglalkoztatja őt a gondolataiban. Itt látható ez a ház, tehát ki akar veled együtt építeni valamit. Az is lehet, hogy egy ingatlanról van szó, és ott vannak nála a viták, vagy vannak családi kapcsolatok, ahol megvannak a nézeteltérések. Ő ezt szeretné tisztázni, de mivel a gondolatai rád is utalnak, ezt ő el akarja mondani neked. Itt lesz egy találkozás, hiszen a sors utatok kereszteződik. Azt is jelentheti ez a kártya, hogy megvan nála a hit, a remény, hogy jóra fordul minden, ami kettőtöket illet. Itt lesz egy változás, sőt a gólyák jelenthetnek költözködést is. Lehet, hogy ő ezt tervezi, vagy veled együtt egy közös otthont, itt lesz mozgás, előre mennek az események, ő közeledik hozzád, meg akar látogatni téged. Ez a lovas férfi, lehet egy más férfi is, az is előfordulhat, hogy ő kicsit féltékeny, fél attól, hogy te megismerkedsz valakivel, fél attól, hogy elveszít téged. Számára még valami átláthatatlan, ami a családi kapcsolatot illeti, vagy azt, hogy van-e a környezetedben egy más férfi. Lehet, hogy így érzi ezt, de nem meri ezt nyíltan kimondani. Amit a felhő még jelent fél év, az lehet a múlt, az lehet a jövő, lehet, hogy fél évvel ezelőtt voltak nézeteltérések köztetek, és ezt szeretné tisztázni veled. Ami a jövőt illeti, itt fél éven belül lesznek nagyobb változások, esetleg egy költözködés, az is előfordulhat, mint mondtam, hogy tervez veled egy közös otthont. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderrel!